Szép sárga virága, jól lehet vele szelfizni, olajat préselnek belőle, amiben sok otthonban sül a rántott husi, és a foci meccseken lehet köpködni a szotyihéjat. Kicsit több mint 2 hónapja nagyjából ennyit tudtam a napraforgóról. Mostanra, ha tudósan nem is lettem ennek a növényi kultúrának, de azért elég sokat tanultam róla. Mélyrehatóan tanulmányoztam. Ezt nem tudja mindenki kipróbálni. Az én kisfiam kedvence a hóangyal, és megmutatom, milyen a napraforgó angyal. Oh, hát ez nagyon jó! Ja, a lábamon is kéne, az a nehezebb. Majoros Máté, az Aranyszarvas Zrt. Termelési irányítója csak egy volt a sok szakember közül, aki megmutatta nekem a napraforgó különlegességeit. Jó vetőmagot kell választani a megfelelő tájegységhez, talajtípushoz, klimatikus viszonyokhoz, és ha megvan ez a kiinduló alapunk, a jó genetika, amire megmerem kockáztatni, hogy az összhozamban ez egy 50-60%-ot biztos, hogy jelent, emellett tesszük mellé azt az agrotechnikai elemeket, illetve amit még a jóisten az időjárási körülményekkel ránk mér, akkor tudjuk összességében konkretizálni azt az eredményt, amit várni szeretnénk. Most, agrárkirándulásom végén visszatekintek, melyek voltak a legérdekesebb pillanatok az elmúlt hetekből, és megmutatom azt is, miért választották ezt a pályát, sőt, inkább hivatást ezek az elhivatott emberek. Számunkra nagyon fontos a napraforgó olaj. Ugye a Syngenta az olaj napraforgó vetőmag piacán piacvezető, 60% fölött van a piaci részesedésünk, és ugye ez azt jelenti, hogy a tavalyi évben 400 000 hektár körüli területen termesztettek a termelőink Syngenta hibrideket, napraforgó hibrideket, ez 6-szorosa a Budapest területének. Az elmúlt hetekben termelőkkel, vetőmagfejlesztőkkel, értékesítőkkel, növényvédelmi szakemberekkel is beszélgettem. Ők mind azon dolgoznak, hogy a napraforgó termesztés gördülékeny, megbízható, kiszámítható, fenntartható és leginkább eredményes legyen. Hogy a napraforgó az egy borzasztó jó növény, mert nem arról szól ma a napraforgó termesztés, mint mondjuk más növénykultúrák esetén, hogy adjunk oda 3-szor annyi inputanyagot, lehet ez tápanyag, vagy víz, vagy sok minden, adjunk oda 3-szor annyit, és 3-szor annyit fog teremni. Itt nekünk ez a program arról szól, hogy hogyan tudjuk a meglévő erőforrásokat optimálisan felhasználni. Emögött manapság már egy olyan technikai háttér áll, amit talán nem túl erős, ha azt mondom, hogy egy űrtechnológiai háttér az, amit látunk manapság különböző technológiákban, laborban, metódusokban, üvegházi háttérben, elemzési potenciálban, informatikai potenciálban. Tehát az, ami a hagyományos nemesítői munka mögött van, ez egy szédületes fejlődésen ment keresztül, és ennek az eredménye az, hogy egyre gyorsabban, egyre nagyobb előrehaladást lehet elérni. Ezt a célt támogatják az egyre inkább jelenlévő, sőt, a mezőgazdasági folyamatokba beépített új technológiai megoldások is. Egy napraforgóban ugye a drónozás, tőszámfelvétel, ugye ott mennyit veszítünk tőszámot, akkor ugye hallottunk már erről, hogy drónokkal permeteznék, a drónokkal permetezés, taposásikás, stb. Tehát rengeteg olyan dolgot adaptálunk át, meg olyan dolgot adaptált ez a digitális úgynevezett forradalom, a mezőgazdasága, amivel a termelést optimalizálni lehet, profitabilisá lehet tenni. Definitely the growers are also expecting some advice from our industry on how to use these products, and that's where we are putting more and more attention from our side, involving, digital solutions to support the growers in the use of our products, but also to really understand what is happening in their field, especially with sensor, satellite, image, drones, again, to make sure that they can use our products with the right level of efficacy at the end. A hatékonyság mellett szinte minden interjúban ugyanolyan fontos gondolat volt a fenntarthatóság. A napraforgó pedig kivételesen jó növény. Ott dolgozzák fel, ahol terem,
és ott is használják. Ha összehasonlítom a napraforgó olaj előállítást például a pálmaolaj előállítással, ami ugye a Távol-Keleten megy, akkor az a nagy különbség, hogy ugye azt egy hosszú szállítási láncon keresztül hozzák be akár Európába, vagy az élelmiszereinkbe ugye bedolgozzák. Itt a napraforgó termesztés olyan területeken történik, amik maguk is mezőgazdasági területek, míg például a pálmaolaj termelésben tényleg őserdőket kellett kivágni ahhoz, hogy az olyan nagy mennyiségű olajat termeljen, ami ugye a világpiacra szükséges. Azt tudtam és gondoltam is, hogy a Földnek nem minden pontja ideális a napraforgó számára. Ahogy azt is sejtettem, hogy az időjárási anomáliák nagy kihívást jelentenek. Arról viszont semmit sem tudtam, hogy a növénygenetikusoknak milyen sok lehetősége van ezek kivédésére. A természeti jelenségekkel kapcsolatban ott nehezebb genetikailag védekezni, ott inkább arra törekszünk, hogy vagy a virágzási időt toljuk el valamelyik irányba, hogy ne essen bele a nyári melegbe, vagy a gyökéren lehet változtatni, hogy mélyebbre hatolóbb legyen, vagy a növénymagasságot, hogy a szár az ellenállóbb legyen, vagy a levélfelület nagyságát, hogy a párologtatás kisebb legyen. Tehát sok olyan apró mozzanat van, vagy akár ezek mind együtt, amelyek az időjárás ellen tudnak védelmet nyújtani. A szakemberek egy jelentős része napi szinten vív harcot a kártevők ellen, ők a növényvédők. A folyamatosan változó klíma miatt szinte mindig új feladatuk van. A növényvédőszereket, a technológiákat adaptálni kell a mi klímánkhoz, és mi ebben játszunk nagy szerepet, mint fejlesztők. Mi is járjuk az országot, képbe vagyunk gyakorlatilag azzal, hogy az ország területén mi zajlik. És nyilván, hogyha látunk valahol valami érdekességet, vagy egy olyan problémát, akkor mi is megállunk, hogyha van időnk, oda megyünk, megnézzük, és természetesen gondolkozunk azon, hogy itt mi lehetett a probléma. Így vagyunk összerakva, mi növényvédelmi szakemberek, hogyha valahol problémát látunk, akkor nyilván elkezdünk ezen gondolkodni, és megpróbáljuk megfejteni, hogy mi lehetett ott a probléma, vagy éppenséggel mit nem végezhettek el. A sok interjú közben rájöttem valamire. Ezeket a szakembereket összeköti még valami. Persze a napraforgón túl. Nekem édesapám is, nagyapám is a mezőgazdaságban dolgozott, valószínű a vele való kijárásnál, találkozása a termelőkkel, a földdel, valahol ott alakul ki ennek a szeretete. Ha az embernek ugye megnézik otthon a házi könyvtárát, az nagyobb részt a természethez, az élővilághoz kötődik, ami nekem ott úgy szem előtt vannak elérhető közelségben. Maga egyáltalán a természet megértése, ez egy örök életre tartó kihívás, úgymond. Napraforgóval 30 éve foglalkozom, a növényolajokkal 15-6 éve. Ha valaki csak kívülállóként végigautóz egy országot, ahol van 6-700 ezer hektár napraforgó, akkor egy júliusi eleji időszakban tátva marad a szája a látványtól. Tehát az a csodaszép sárga kultúra a viruló virágaival, az szerintem lélegzet elállító. Miért akar valaki ezzel foglalkozni? A te szinteden mondjuk. Téged ez miért érdekel? Hát én ugye szívem csücske a mezőgazdaság, én itt nőttem föl, vidéken nőttem föl, agrármérnök lettem, utána növényvédő szakmérnök lettem, tehát az egész életem körül forog, most már 30 éve vagyok ebben a szakmában, el sem tudok képzelni mást. Márpedig, ha egy munkához ennyire mélyről jön az alázat és a szeretet, és ha ez még munkabírással és kitartással is párosul, akkor abból csak jó sülhet ki. És nem csak a vasárnapi asztalra. A Syngenta munkatársai között töltött kicsit több mint 2 hónap alatt engem meggyőztek, hogy piacvezetőként jó kezekben van náluk a hazai napraforgó vetőmag.